Köszöntöm nézőinket, Önök Pálya című műsorunkat látják. Mai adásunkban ismét megmutatjuk Baranya és Tolna megye színes sportéletét a csapatsportoktól az egyéni sportágakig, az utánpótlástól az öreg fiúkig, a versenysporttól a szabadidősportig. Tartsanak velünk, érdemes lesz! Az ifjúsági korból kinőtt szekszárdi középtávfutó tehetség Szemerei Levente fejlődése az elmúlt évben felgyorsult. Olyan eredménnyel lett a 3000 méterre koncentráló, de 1500-on is kiemelkedő atléta harmadik a felnőtt fedett pályás országos bajnokságon, ami nem csupán egyéni csúcsot és bronzérmet jelentett neki, hanem az európai ranglistán az ötödik helyre repítette. Szemerei Leventétől, mint az ország két legjobb junior korú középtávfutójának egyikétől, egy jó helyezés volt már elvárható a magyar felnőtt fedett pályás bajnokság döntőjében is. Egy jó időeredmény, semmi több. Ehhez képest a 3000 méter döntőjében 8 perc 21 másodperces idővel óriási véghajrát kivágva felnőtt OB bronzérmet szerzett egyéni csúccsal, ami Csillag Balázs visszavonulása utáni másfél évtizedben egyetlen szekszárdi atlétának sem sikerült eddig. Levi azonban nagyon bízott a legutóbbi évben elvégzett minőségi munkában, és a kimutatható fejlődése alapján a kiugró eredményben, ami olyan remekbe szabott lett, hogy ezzel a 8 perc 21-jel az európai ranglista 5. helyét foglalja el 3000 méteren. Éppen. Nagyon örültem neki, hogy sokáig voltam a második helyen is, és így most az ötödik vagyok, igen. Ehhez egy jól kidolgozott taktika is kellett, és ebben kulcsember volt egy edzőtárs, egy klubtárs, Deák Bálint, aki 1000 méterig a teljes felnőtt mezőnyt meglepő tempót, gyilkos tempót diktált, kifulladásáig felvállalva a nyúl szerepét. Nagyon örültem neki, hogy segített a Deák Bálint, mert igazából rajta kívül nem lett volna senki se, aki segít jó időt, iramot futni. A Bálint ő már Pécsen tanul, így ritkábban szokott lejönni edzésre, de igen, versenyeken még lesz ilyen. Ami kezdő fiúként nyekle-nyakla mozgású vékony dongájú Levit, a szekszárdi tréner legenda Németh Gyula fedezte fel annó, és rábízta az edzői poszton őt követő tanítványára, Szőke Balázsra, aki 4-5 évvel ezelőtt a Kecskemétre történő távozása után kezdett el foglalkozni Szemerei Leventével. Gergő, mint a német módszerek követője, mi több elkötelezettje és már ismerője is, képes volt tovább csiszolni a nemes fémet, az edzői rátermettségét, kvalitásait ezzel fényesen bizonyítván. Voltak hullámvölgyek, hullámhegyek, Levente is a serdülő korszakot megélte, szerencsére már túlélte, tehát most ez az utóbbi pár eredmény mutatja is, hogy át tudott ezen lendülni, és az utóbbi időszaknak a munkája juttott el ide. Németh Gyula által, de az ő edzője, híres Laci bácsi kezdett el egy olyan szakmai munkát Magyarországon, aminek próbáljuk mi a dolgait továbbvinni. És hát én minden Gyula bácsinak köszönhetek. Tehát én nekem ő volt az edzőm, 9 évesen kerültem le ide a pályára, ugyanígy a kettes öltözőben, a sportcsarnokban, mint ahol most is találkoztunk. Úgyhogy hát nekem meghatározó az életemben nem csak mind edző, hanem mind szinte pótapuka. És hát ami szakmai dolog, azt meg mindent őtőle tanultam, és próbálom tovább vinni az ő szemléletét. Ez pedig az állandó párbeszéd, az edzésnaplóban minden rezdülés, feljegyzése és azoknak értékelése, vagyis a tehetséggel egyfajta szimbiózisban élés. Nem csak mint szakmailag, mint edzés, hanem edzés után is sokat beszélgetett velünk, és talán ennek is az eredménye, hogy a Levente a mai napig itt van, és sportol, mert szerintem ez a legnagyobb dolog, hogy ő mint 19 évesen mai napig jön le edzésre, és megadta a lehetőségét annak, hogy felnőtt atléta esetleg egy szekszárdi olimpikon vagy egy világbajnoki résztvevő legyen. Nem állom erről beszélni Szemerei Leventével kapcsolatban, már biztos nyári EB résztvevő, és egyáltalán nem elégedett a 8-21-jel, azt mondja, megcélozza még az idén a 8-15-öt, de a 8 perc 10 másodperc elérése sem lenne elképzelhetetlen kategória. Ha valaki ezt a szintet teljesíti, könnyen megeshet, hogy vezetheti, de legalábbis az élmezőnyben találja magát a hivatalos európai junior és világranglistán.
Persze a távlati nagy terv az akadályfutás 3000 méteren. Előbb bizonyítani, aztán betörni felnőttként is a nemzetközi elitbe ebben a versenyszámban. De összességében még egy jó darabig három vasat tart majd tűzbe, Szemerei Levente. Hát vagy 3000 akadály lesz, vagy 3000 sík, az még kiderül majd a mezőnytől, de akadályon több esélyem lenne. Hát májusig 3000-en szeretnék 8-10 körül futni, 1500-en is szeretnék 350-en belül futni, meg 5000-en 14-15 körül, de az akadályon szeretnék nagyon jót futni, 9 percen belül. Branislav Dzunic visszatért Paksra. A szerb-magyar szakember harmadszor ül le a paksi kosarasok kispadjára, és a rájátszásba kell bejuttatnia a csapatát, mely most a 10. a tabellán. Branislav Dzunic irányítja már a paksi kosarasok edzését. Az 54 éves szakember vette át a Schmidt Béla menesztése után megbízott vezetőedzőtől, Jan Pavliktól az Ase kispadját. Dzunic korábban dolgozott már Pakson. Először a 2008-2009-es szezon közben Kaposvárról érkezett Paksra, és bajnoki aranyat nyert a paksiakkal, majd 2010 februárjában távozott. 13-ban visszatért újabb két bajnoki évadra. 15-ben magyar kupa bronzot szereztek vele az asésok. A szerb-magyar mesterrel, akitől december közepén vált meg az Alba Fehérvár, egyelőre a szezon végéig szóló szerződést kötött az atomerőműese vezetősége. Pakson mindig nagy örömmel dolgozom egy olyan klubban, amelyik egyébként, hogy mondom, mindig szokott nagy célokat kitűzni, éppen hogy most valahogyan az utóbbi években ez nem sikerült. Hát ne felejtsünk el, hogy sportról beszélünk, meg ne felejtsünk el, hogy a többi csapatok is fejlődnek, az erőviszonyok változnak, éppen ebben a bajnokságban szerintem nagyon kiegyenlített a mezőny. Ha megnézzünk a Szolnokon kívül, tényleg mindenkit tud megverni. Nekünk éppen most azért nem olyan nagy célkitűzések vannak, de valahogyan először a középszakaszban be kell kerülni, és utána a rájátszásban. Az ASEM a magyar bajnokságban 8 győzelemmel és 11 vereséggel a 10. helyen áll a tabellán, úgyhogy nem kis fába vágta fejszéjét a tréner. Az alapszakaszból még 7 forduló van hátra. Valahogyan meg kell kezdeni nyerni a meccseket. Éppen a csapat a rossz szériában van, rossz sorozatban van. Játékosok mindig szoktak lelkesen dolgozni ilyenkor, egy picit, hogy mondom, nem a legjobb körülmények, a legszerencsésebb időszak, ugye, mert a két válogatott játékosunk hiányzik, de ezek, akik itt vannak, tényleg, tehát ez szerintem az előbb is, ahogyan kaptam az információkat, és amit látom, ezzel nagyjából nem volt a probléma, hogy dolgoznak-e, vagy nem. Csak valahogyan, mondom, voltak meccsek, amit lehetett nyerni, és aztán a végjátékban nem sikerült elég, hogy mondom, basszant a vereségek voltak. A Sopron KC elleni hazai meccsen debütált Dzunic. A rangadón nagy csata várható az azonos mutatókkal rendelkező két csapat között, remélhetőleg paksi sikerrel. So guys, when you drive to stay clear, nobody from there. Hiába szerzett egy győzelmet az NB1B piros csoportjában nehéz helyzetben lévő bonyhádi férfi kosárlabda csapat, hiába volt felfedezhető javulás az elmúlt év végén az együttes játékában a középmezőny csapatai ellen, az elmúlt másfél hónapban nem sikerült meccset nyerni a BKS-ének. Sajnálatos, hogy a Békés ellen, melyet ősszel hazai pályán még legyőztek, az idegenbeli visszavágón nem várt nagy különbséggel simán vesztett Morgan Frigyes csapata. Így az utolsó helyet ismét a bonyhádiak foglalják el a táblázaton.
Nem sikerült állandósítani azt a formát, ami tavaly év vége felé a bonyhádi csapatot már jellemezte, az ellenfelek és önmagához képest is gyengébb teljesítménnyel rukkolt elő 2019-ben idáig a völgységi alakulat. Ennek következménye pedig újabb vereségsorozat lett, így nem tudott érdemben elmozdulni Morgan Frigyes együttese a kieső helyek egyikéről, sőt, időközben visszaestek a paksi 20-as fiatalokra építő völgységiek az utolsó helyre, mert annak a békés esélynek is az otthonában vesztettek, akiket még ősszel hazai környezetben le tudtak győzni. Nos, az alsóházi visszavágón, a kiesési rangadón sem termett babér a bonyhádi KSC-nek. A 110-81-es vereséget akár katasztrófának is értékelhetjük, ám a részletek némi magyarázatul, de egyúttal kritikával is szolgálnak. Történt, hogy a pályára lépő békési játékosok 15 triplát sülyeztettek el a bonyhádiak gyűrűjébe, amihez ugye szerencsefaktor is kell, ilyen jó napot a három pontosok tekintetében egy bajnokságban ritkán fog ki egy csapat. De ez a tripla zuhatag jelzésértékű, egyáltalán nem tudtak zavaró tényezők lenni a védekező bonyhádi játékosok a kintről gyakorta célzó hazai békésiekkel szemben. Főleg a második félidőben, mert ekkor 14 pont volt csak a különbség. A bonyhád összeszorgoskodott 81 pontot az egész mérkőzésen, amivel normál esetben egy középcsapat ellen akár nyerni is lehet, de ilyen védekezéssel és az olykor ehhez párosuló lelketlen játékkal csak súlyos vereség lehet a vége az NB1B-ben. A békési 110-81-es zakó után helyet cserélt a két csapat a táblázaton, a bonyhádi KSE visszaesett az utolsó helyre, a békés így már három győzelemmel a 13. helyet foglalja el az NB1B piros csoportjában. A következő találkozón az egyik élcsapatot, a még harmadik helyre is esélyes Nyíregyházát fogadták a bonyhádiak. Abszolút esélytelenül. Fizikálisan, sebességben akkora volt a különbség, mint teszem azt, egy régi típusú vicinális vonat és egy mai express sebességű szerelvény között. Ráadásul a nyírségiek két szerződtetett amerikai egyetemistája közül Hammond pályára is lépett bonyhádon. Már az első félidőben eldőlt minden a vendégek gyorsindításból, közelről, távolról, 70 ponttal terhelték a bonyhádi gyűrűt, átfutottak rajtuk, vagy ha úgy tetszik, túldobták őket. A folytatásban már nem nőtt a különbség. Részint azért, mert a nyírségiek visszavettek minimum egy, de inkább két sebességi fokozattal, másrészt pedig a bonyhád szünet után az eddig kevesebb lehetőséget kapott játékosokat, mint például Jakabot, Ugličicset, Csobánt, Kist vetette be Morgan Frigyes, akik lelkes játékokkal igyekeztek meghálálni a bizalmat. Ez pedig arra volt csak elég, hogy már egy takaréklángon égő Nyíregyház ellen ne legyen a legvégén 30 pontnál nagyobb a különbség. Egyel több lett Bonyhád Nyíregyháza 80-111, de ez már, ahogy mondani szokás, egyáltalán nem osztott vagy szórt. Idén összesen 200 csapat vett részt az MLS Baranya megyei igazgatósága szervezte bajnokságokban. A Csofém téli nagypályás műfüves bajnokság is véget ért mindkét osztályban. A megyei első és másodosztályú csapatok döntőjét a Szederkén nyerte, míg a harmad és negyedosztályú gárdák fináléjában a Szigetvár lett a bajnok. Véget ért a Csofém téli nagypályás műfüves bajnokság, melynek selejtezői négy városban, Mohácson, Kozármislenyben, Pécsett és Szentlőrincen zajlottak. A megyei első és másodosztályú csapatok döntőjébe a Peac, az Ócsárd, a Komló és a Szederkény jutott. A harmadik helyért játszott mérkőzésen az Ócsárd legyőzte a Komlót, a döntőt pedig a Szederkény nyerte a Peac ellen, így a szederkényiek őrizhetik egy évig a vándorserleget. Jobban sikerült a felkészülésünk, mint tavaly, mert ugye elkészült télen az új kis műfüves edzőpályánk, és azon szabad téren tudtunk már edzeni, tavaly csak teremben tudtunk edzéseket vezényelni, illetve nagyon jó ez a nagypályás műfüves torna, mert ugye legalább 5 alkalommal tudunk nagypályán jó ellenfelek ellen játszani, és hát nagyon örülök neki, hogy ezen a döntőn sikerült megnyerni. Nem volt még ilyen, hogy a Szederkény megnyerte volna ezt a tornát, úgyhogy nagyon pozitív ez a nap nekünk. Annyiban történt változás, hogy azokat a fiatal játékosokat, akik az ifiben jól játszanak, és úgy éreztük, hogy megérettek a felnőtt futballra, azokat felhoztuk, és belünk készültek a felkészülés ideje alatt. És hát ezen a tornákon is, ezeken a meccseken is tudtak játszani, és megmutatták, hogy lehet rájuk számítani. Nehéz tavasz lesz, nekünk a sorsolásunk olyan, hogy az első 6 helyzettel ellen idegenbe játszunk,
de én úgy látom, hogy a csapatnak a létszáma és a motiváció is, ami mindig rendben volt Szederkényben, az most újra rendben van, és nekünk az első három hely valamelyikért kell megszereznünk, és szerintem erre alkalmas a keret és a játékos állomány is. Hát a célok mindenképpen az, hogy dobogósok legyünk idén a bajnokságban. Jó lenne talán a bajnokságot is megnyerni, de ahhoz majdnem minden mérkőzést meg kéne nyerni, illetve pontokat kéne szerezni, de hát igazából ezek lennének a céljaink. A célom mindig az, hogy jó teljesítményt nyújtsak, gólokkal, gólpasszokkal segítsem a csapatot. Igazából volt egy selejtező csoport, amit sikerült megnyernünk, és úgy jutottunk idáig. Szerintem a körülményekhez képest, meg amilyen a felkészülésünk volt, ugye a télen nagyon sok hó esett, viszont úgy gondolom, hogy jól sikerült a felkészülés, és most ma ennek eredményeképpen is jól játszottunk. A megyei harmad és negyedosztályú csapatok döntőjét egy héttel később rendezték. A fináléba a Babarc, a Vajszló, a Szigetvár és a Kökény csapata jutott. A harmadik helyért játszott mérkőzésen a Babarc legyőzte a Vajszlót, a döntőt pedig a Szigetvár nyerte a Kökény ellen, így ezúttal a szigetváriak vitték haza a vándorserleget. Igazából a mi csapatunk egy újjászervezett csapat, zömében helyi és környékbeli játékosok vannak. Próbáltunk olyan fiatalokat odacsábítani, vagy visszacsábítani hozzánk, akikkel hosszú távon számolhatunk, és elkezdtünk egy munkát másfél évvel ezelőtt, azt gondolom, hogy jó úton járunk, és van még mit tanulni azért. Gyakorlatilag hívista korom óta ebben a csapatban játszok. Ugye, mit azt lehet rólam tudni, hogy én egy csapatnál vagyok menedzser, úgyhogy a részvételem elég korlátozott. Többször volt úgy, hogy befejezem a labdarúgást, de mindig sikerült visszacsábítani. Úgy gondolom, ez lesz az utolsó évem, és hát gyakorlatilag remélem még a játékommal hozzá tudok tenni a csapatnak az eredményességéhez. Hát jelen pillanatban harmadik vagyok a góllövőlistán, úgyhogy ez azért bizonyít valamit. Hát az elmúlt években most már rendszeres az, hogy 50 fölötti csapatszámmal indítottuk el, idén 54 csapat nevezett, két külön csoport van kiírva, külön megye 1, megye 2, és megye 3, megye 4-be. Most ugye a megye 1, megye 2 döntő volt, ide 28 csapat nevezett, jövő héten kerül sor a megye 3, 4-es döntőre, ahol 26 csapat nevezett. Egy hét csúszás az azért van a kettő között elcsúsztatva, mert hát adok a bajnokságon megye 3-4, az kicsit később kezdődik, és mindig úgy szoktuk csinálni, hogy amint vége van ennek a műfűves tornának, van még egy hét, játszhatnak a csapatok egyet rendes hűvön a bajnokság előtt, és utána neki lehet indulni a bajnokságnak már igazából. Az MLS Baranya megyei igazgatósága a futszáltól az öreg fiúk termi bajnokságán át a téli nagypályás műfűves bajnokságig sok lehetőséget biztosított a megye labdarúgó csapatainak, hogy felkészüljenek a tavaszi szezonra. Idén összesen 200 csapat vett részt a különféle bajnokságokban. Az időjárás eddig nem volt kegyes, hiszen többször el kellett halasztani a gyorskorcsolya diákolimpiát idén. Hétfőn azonban jó minőségű jég fogadta a népes mezőnyt. A szakemberek szerint Burján Csaba és Knoch Viktor sikere óta lényegesen több gyerek érdeklődik a sportág iránt. Az országos fordulóra ugyan automatikusan nem jutottak el a versenyzők, az edzők nevezhetik a gyorskorcsolyázókat a döntőre. Sorakoznak a rajthoz a gyorskorcsolya diákolimpia résztvevői. A versenyzőknek rövid és hosszú távon is meg kell mutatniuk tudásukat. Hát nekem még csak az első futamon volt, és hát 50,04-et értem el a három kör alatt. Ez milyen eredmény szerinted? Hát elég jó. Te gyorskorival foglalkoztál már, vagy jársz Én jégkorongedzésre járok, heti négy edzés. És gyorskorival nem akartál foglalkozni? Hát voltam egy... 2-3 hétig próbáltam a gyorskorit, de hát inkább a jégkorong. Eddig még csak a rövid táv volt, én ezen a távon második lettem, és igazából arra kell figyelni, hogy ugye a kanyarokban ne csúszunk ki, és hogy nem menjünk be a bójakon belülre. Ezt 8,5 éve csinálom, és nem tudom, ez megfogott. Egyzésen ilyen versenyek, váltások vannak. Néha szoktunk játszani, sorversenyek is szoktak lenni. Mi a célod a gyorskorcsolyán? Hát igazából az olimpia lenne, csak hát ugye az nem lehet itt Pécsen, hanem föl kéne költözni Pestre, vagy valamelyik másik nagyobb városba. Volt egy 2-körös verseny, utána meg egy 3,5-körös. Melyik sikerült jobban? Az első. Hányadik lettél? Második. Uh-huh. Hogyan osztottad be az erődet? Egy picit mesélsz erről? Hát, hogy
mindenhogy, ugye, hogy a közepén egy kicsit lassabban mentem, a végén meg az elején gyorsan. A két pécsivel, Burján Csabával és Knoch Viktorral a soraiban 2018. február 22-én szerezte meg Magyarország első téli olimpiai aranyérmét, a rövidpályás gyorskorcsolya váltó. A pécsi gyerekek körében azóta lényegesen népszerűbb ez a sportág, mint korábban. Én félve jöttem ide, ugye, mert mostanában nem volt annyira könnyű összeszedni sok gyereket, de most, hogy így reggel rendeztük meg, én azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült, és még engem is meglepett, hogy ennyire sokan vannak, és nagyon örülök neki. Hát, azért itt pécsi viszonylatban, akik itt indulnak profik, az elég erős túlzás lenne. Inkább én azt gondolom, hogy itt vannak, akik még nagyon kevésbé tudnak korcsolyázni, és vannak olyanok, akik már rendszeresen járnak hozzánk az edzésre, és nem arra az edzésre, ami a short track, ugye, ami a gyorskorcsa másik válfaja. Van itt esély, én azt gondolom, mindenkinek, azért itt nagyon sok tényezős, aki jobban is tud korcsolyázni. Azért a jég mindig csúszik, és itt mindenkinek van esélye. A diákolimpiát már többször el kellett halasztani idén, de most hétfőn a jég minősége alkalmas volt arra, hogy az elsőtől a hatodik korcsoportig megrendezzék a gyorskorcsolya döntőt. Az első időszakban azért maradt el a verseny az eredeti időponthoz képest, mert itt a kollégáknak, hála Istennek, a válogatottnál elég sűrű volt a programjuk, így eltoltuk a versenyt február 11-ére, de akkor meg olyan meleg lett hirtelen, hogy ugye abban az időpontban, amire meghirdettük, itt nem lehetett korizni. Hála Istennek, még egyszer mondom, most az időjárás kegyeibe fogadta ezt a versenyt, olyan szempontból, hogy ma normális égen meg tudtuk még csinálni. Lehet, hogy az évben utoljára volt erre alkalmunk, akkor meg még inkább jó, hogy ma, a mai napra toltuk ezt a versenyt. Az igazság az, hogy a város nagyon sok iskolájából jöttek, van ahonnan nagyobb tömegbe, van ahonnan egy-két induló van, de hát tényleg azt lehet mondani, hogy megmozgatta azért a város nagy részét. Az országos fordulóra ugyan automatikusan nem jutnak el a versenyzők, az edzők azonban nevezhetik a gyorskorcsolyázókat a döntőre. Első mérkőzését játszotta a Kozár Mislenyese U18-as fiú kosárlabda csapata a regionális bajnokság B csoportjában. Az ellenfél a Dunaújvárosi Sárkányok gárdája volt. Az újoncok 103-43 arányban győzték le a vendégeket. A győzelem sporttörténelmi jelentőségű, hiszen ebben a korosztályban még sosem indított csapatot a Kozár Mislenyese. Mint arról beszámoltunk, a sok munka meghozta gyümölcsét a Kozár Mislenyi kosarasoknál. 3 millió forintos fejlesztést valósítottak meg ugyanis a TAO támogatások felhasználásával, valamint saját szakosztályi tőke bevonásával. Kaltenekker András szakmai vezető Magyarországról egyedül kvalifikálta magát a FIBA Europe képzésére. Tóth József szakosztályvezető pedig a közelmúltban vehette át az év sportvezetője díjat a Baranya legjobbja 2018-as szavazáson. Most újabb sikert könyvelhetnek el, hiszen az egyesület életében először tudtak indítani egyedül U18-as fiú csapatot. Korábban ugyanis más pécsi egyesületekkel közös gárdáik voltak ebben a korosztályban. Az első mérkőzésen 103-43 arányban győzték le a Dunaújvárosi Sárkányokat. Úgy gondolom, a játékainkat nagyon jól be tudtuk gyakorolni, és a védekezésre még egy kicsikét nagyobb hangsúlyt kéne fektetnünk, de jó lesz így, hogyha így folytatjuk. Én nemrég érkeztem az egyesületbe, a többiek egy kicsivel régebb óta vannak itt, de még rajtam kívül van egy-két új játékos. Hát ugye ennek a csapatnak ez volt az első mérkőzése így ebben a formában, tekintve, hogy nagyjából január közepére állt össze. Első mérkőzésként úgy gondolom vállalható eredmény született. Picivel szorosabb mérkőzésre számítottunk, hál' Istennek mindenkinek tudtunk megfelelő játékidőt adni. Szépen dolgoznak a srácok, és remélem, hogy a következő mérkőzéseken ennél azért komolyabb játékkal fogunk tudni előrukkolni, illetve hogy az idei évben tudunk annyit fejlődni, hogy a következő szezonra azért a régióban, U18-ban is meghatározó szerepet tudjunk betölteni. A srácok eddig, tehát több helyről jöttek, ugye kadett korosztályban játszottak, illetve egy-ketten U18-ban vagy a felnőtt megyében játszottak nálunk, korábbiakban pedig vagy a PVSK-nál, vagy a Rend Gamer Akadémiánál dolgoztak, onnan jöttek ki az elmúlt időszakban, vagy egyesületet váltottak, vagy pedig ugye hazatértek, hiszen nagyon sok saját nevelésű játékos tért haza. Hát U18-as csapat
Hogyha így nézzük, hogy csak Kozár Mislenyi, nem is volt még. Tehát ugye a korábbi években, amikor NB1B volt Mislenyben, akkor a PVSK-val oldottuk meg. Akkor U20 volt a legmagasabb, az U18 az kimaradt, úgyhogy ez az első. A Dunaújvárosi Sárkányok Kosárlabda Sportegyesületet 2011-ben alapították a sportág helyi fellendítése érdekében. Játszottunk már, az alapszakaszban játszottunk, tavaly évben játszottunk már a Kozár Mislennyel is, akkor is hasonló eredmény született sajnos. Igyekszünk. Még egy fejlődő egyesület vagyunk, még csak most bontogatjuk igazából a szárnyainkat. Minden korosztályban vannak csapataink, országosban ugyanúgy, mint Pest megyében. Próbálunk egyre jobbak lenni, de hát még nekünk idő kell, mire fölérünk majd a nagy egyesületekhez, de nem adjuk föl és küzdünk. Vegyes a csapat összetétele, van, aki már 3-4 éve kosárlabdát, de viszont van, aki csak 1-1,5 éve. Ez a baj nálunk, hogy nekünk nincsen akkora merítési lehetőségünk, mondjuk, mint itt Kozár Mislennek Pécstől, tehát nálunk nagyon-nagyon kevés a gyerek, az összes többi sportág átlagba el szokta vinni. Ennek megfelelően próbálunk toborozni, iskolákban próbáljuk az egyesület létszámát bővíteni. Nehéz helyzetben vagyunk, de nem adjuk föl. A Kozár Mislenyi kosarasok építkeznek tovább. A szakmai vezető bízik abban, hogy a csapat védekezése már a következő mérkőzésre összeáll, a támadójáték pedig szépen lassan beérik. Az U18-as gárda legközelebb március 7-én Monokra utazik a következő fordulóra. Ennyi fért mai sportműsorunkba, jövő kedden találkozunk, viszontlátásra!